srácok, ebben a mai videóban savanyú cukor kihívást fogok megcsinálni. Már előre ki is bontottam, szóval, ja, csak még nagyon nem bontottam ki. Mondjuk ki. Jó, kivesszük. Oh my god. Én még nem is láttam, szóval itt van. Nagyon savanyúnak néz ki, szóval együtt be. 3, 2, 1. Azt. Ki kell bírnom. Jaj. Nagyon savanyú. Nagyon nem savanyú. Ez lime-os, szóval nagyon jó. Az elején nagyon savanyú, ne próbáljátok ki, akkor szinte brutál savanyú. Ennyi is volt a videó, na sziasztok!